és jön az MTK szurkolóknak a hangja. Hát, és négyen ott vannak: Pór, Tiám, Torgelle. Egy lövés messziről, Csiki eresztette el, Danilovic véd megint. Ő fogja elvégezni a szabadrúgást. Egyből! Óriási véd Hegedűs. Remek szabadrúgás volt Islertől. 18. perc eleje. Horváth benne a 16-oson belül, jön a beadás, ott az üres ember a túloldalon, gól! Vezet az MTK, egy mintaszerű akció végén. Kanta indít. Csiki kint a bal oldalon, Torgelle középen, Pölöskei jön második hullámban, Torgelle gólhelyzetben, Danilovic, és befelé pattant a labda, de és King. Nagy Gergő. Kemény közbelépés volt Csikitől, aztán Eppel, és ő rúgja ki a végén, illetve Fejes az, bocsánat, és ő rúgja ki a végén. Forgatja a játékot. Erre most odaért Csiki, és úgy szabadított föl, hogy Honvéd játékos lábát érintette utoljára a labda. Két ápolás is volt, két ízben engedték be az orvosokat a pályára. Csiki indul el. Nagy Gergő mellől remekül tolja tovább Eppel, és ott pont nincs ilyen kép. Bese cipője előtt eljött a labda. A hossz Bukmir, közben Eppelt látjuk. Egy ilyen sprint után azért a 82. percben neki is kell néhány hűtőlépés. Most jól teszi le Csikinek. Nem rossz a labda, és vezet az MTK Kanta találatával a 83. percben. Csiki hogy odaadta neki. Bódi még mindig, ellép onnan Spitzmüller, Cvitkovics. Varnai nem talált el a labdát. Kanta egyből teszi tovább, és most tényleg jön az MTK kontrája, az egyelőre pontos passzokból és gyors támadásépítésből áll. Csiki. Jó kis lövés, Verpec üti ki a mezőnybe. Olfújra, nem állítgatta, hanem egyből lőtte. Pontosan Mészároshoz. Bódi. Ez megint Bernát helyén lehet felvinni a labdát Csikinek. Hosszan szöktette magát Bódi. Tőle is elpattant aztán a labda. Del jött a segítség is Korhut személyében, így kis szöglet lett a dologból. És jó a kifejelt labda, amivel Csiki indulhat, és középen még hatalmas lendülettel jött két MTK játékos, Vadnai megjátszható többek között. Csiki, hát elrontotta így az egészet. Hát ebben sokkal, de sokkal több volt. Kanta, Bukmir gyorsít fel. Kanta gyönyörű labdát kapott. Ketten várják középen, de közbe tudott lépni Korhut, szöglet. Balog először Bodaikon játszott, ugye az MTK fiók csapatában kezdik nagyon sokan a mostaniak közül is. Csiki lő közben, Csiki gól! Borszéki teljesen becsapta ez a labda, gondolom látja. Sok történet látott napvilágot azzal kapcsolatban, hogy végül is milyen körülmények, miféle kényszerek hatására távozott az MTK-tól, és lett az Eto játékosa, de egyelőre ezzel most nem foglalkozunk, mert hogy akcióban az MTK Zsidai kapja, és csúszik el a talpa alatt, de ezzel a Sporting ellen az Európa Ligában. Tavaly 19 góllal zárta az idényt Nikolic Nemanja. Szép labdaátvétel Csikitől, Filipe Oliveirával harcol. Hídvégi néz le a talajra, rosszul sikerült. Mitrovicstól kapott jó labdát, Oliveira. Hídvégi mellett. Hídvégi otthagyja a lábát, és aztán jön Csiki is. Megpróbálja lefutni Brácsit. Nem lassú Brácsi sem, de Csiki gyorsabb, mint ő.
Tóth Balázs ered most Csiki nyomába. Sikerül is elcsennie Németh Norbertnek. Vadnai. Kanta. Csiki. Nagyszerű megoldás volt. És ebből helyzet is alakulhatott volna. Kovics. Csiki. Csiki, de szépen csinálta. Az egri védők nem követték el azt a hibát, mint az újpestiek néhány héttel. Paksról hozták el a 3 pontot. Bukmér indítása nem tűnik éppenséggel rossznak, sőt kimondottan jó, itt az első nagy helyzet, és Balajca. Gyönyörű volt az átvétel, és aztán a lövés is Csiki Norberttől. Csiki maga elé varázsolta valahogy a labdát, aztán a körömpassz már rövid volt Lázoknak. Vasiljevics fordítja. Csiki visszalépett, nem volt lesen. El tud gyorsítani Csiki, ez lassan lövőhelyzet. Még a cselek is jók. Csiki lő, mekkora gól! 2-1 az MTK-nak. Ez szédületes egyéni alakítás. Az első mosoly Garami József arc. Ötszörös szlovák válogatott kapus, akinek Posza Zsolt jelent konkurenciát. Csiki. Csiki az alapvonal felé. Csiki adja vissza, nagyon jó gól! Tischler góljával vezet az MTK. A mezőny eddigi legaktívabb játékosa Csiki Norbert volt az,